Mit csinálsz, Zotya? Mi? Hát nézz ide kicsit, te. Vagy. Mi? Szóval akkor ki vagy te, Zotya? Borostyán király, vagy hogyan? Mi? Hangosabban. Maugi? Ki a Borostyán király? Hát ki az én? Maradona! Mennyi mondja most a tetejébe, bazd meg? Mi? Mennyi mondja a tetejébe? Sok. Simon Felix! Ezt van az internetre. Ki az a kis bejás gyerek, aki itt dolgozik? Mi? Hogy hívják? Ez a Sánchez mondta. Ügyás gyerek, Zotya? Igen. Akkor jó van. Az a lényeg, nem? Zotya, Utálom legügyesebb volt. ragadjon a bélyeg, nem? Igen. Folyton utálom a legügyesebb. Hát kéne a lupapityunak. Mi? Hát a borostyán. Kéne neki? 100 forintért. 100 forintért. Ja. Most miért bántod szegény pityút? Hát az a sógorom, vagy ki az? Na, Pityunak át- komám az. Mi? Hát kéne. Rendes gyerek, az nem kell bántani. Hát, annak 2 millió. Spórud meg te is, hogy ő. Múltkor én mondtad róla, hogy jelen. Nem mondtam róla semmit, te dilló. Ne hazudozzál. Gyerek is mindenek álmodott, a gyerek is. Milyen gyereket? Nálam. Nem igaz. Na jóval leállítom, mert az már nem jó.